szülők részéről is felkértünk egy anyukát, hogy Dorcinak az anyukáját, mivel hogy Dorci idénre nem mond verset, de jövőre megígérte, hol vagy Dorci? Oké, jövőre megígérte, hogy már ő is szavalni fog, úgyhogy... Köszönjük szépen titeket. A szavalókat szeretném megkérni először is, hogy válasszanak egy szép fát, Norbi. aminek a másik oldalán találtok egy számot, az a sorszámotok. 16 fát készítettem, mert ugye először úgy volt, hogy 15 szavalónk van. Na mi újság? Hanyasat húztuk, Norbi. Mutasd ide, nem látom. 12, jól van? Jól van, oké, tuti. Megvannak a sorszámok. Tuti. Igen, az egyes sok mellett az egyes. Tehát ne örüljön senki, mert az egyes és a kettes sorszám itt marad, úgyhogy a 3-as sorszámot húzom. Gyerkőt fogja kezdeni. Laurám, szépen nyugodtan, ugye gyerekek emlékeztek, amit beszéltünk, Laurám, hogy nem fújunk orrot, nem beszélgetünk, miközben valaki szaval, és nem is butáskodok, László. Köszönöm szépen. Tiszteljük meg a másikat, jó? Nagyon sokat készültetek mindannyian. Szülőkkel egyetemben, úgyhogy nagyon szépen köszönöm mindenkinek. Úgyhogy most hallgassuk a délután főszereplőit, jó? Kezdtek el, Laura. Varró Dániel, Andis beszélget az állatokkal. Elefántul jó napot, folytassuk a vízcsapot. Muszáj vagyok sarán, bedugjuk az orrán. Hangyász nézik és csukunk, miért mind olyan üzletkor. Ne is mondjak, angyalom, sehol egy szép angyalom. Hangya testvér, helóha, ráuntál a mennyire. Nyitom csak hozzá, anyját üzenem. Béka úr, jó reggel, mit szófogatunk nektek, ha megtert nem megetünk, ez a hősi reggel. Gyík kis asszony, pusztantál, melyik résbe csusszantál, nem csusszantam, fáradtam, köztudott, hogy lábam volt. Lepke szomszéd kívánom, hogy vannak a virágok, a violák vigolnak, a piposok ülnek. Állj a helyet. 4-es sorszámú és fajtás következik. Bartos Erika, lepke, kinyílott a lila íris, kelyében a pillangó, összezárja a kötyöszárát, szunyókál a hétalú. Felébredt, ha császról szép lett tovaszál, tarka szárja, rengető, gató napsugat, óvatosan legugolok, oda nyújtom a kezemet, türelmesen kivárok, még úgy 5-ös sorszámú. Bartos Erika szemüveg, kaptam ma egy szemüveget, itt csücsül az orromon, ettől kezdve minden nap, az orromon kell hordanom. Apám is van már ilyen, ez is színes szegélye, nyáron hogy jöjj a napfény, ne süssön a szemébe. Szemüveges lesz a város, hogyha tűz a napsugár, de nagymama mindig hordja, télen-nyáron ebben jár. Ebben járok nától én is,
egész csinos tudom, szemüvegben, orrom hegyén, jobban látok, hogy nem. Bartos Erika gomba. Volt egy kicsi erdő, közepén egy gomba, piros-fehér pöttyös kalapka volt rajta. Arra szállt az égen egy kíváncsi csóka, meglátta a gombát, meg is állt egy színre. Milyen pompás kalap, nem adod-e nekem? Nem sütné a napfény, annyira a fejem. Nem adhatom oda, válaszolt a gomba, de a dühös csóka lecsavarta róla. Segíts, tölgy, ha segíts, kapd el azt a csókát, zokogott a gomba, lógatta az orrát, elfogta a tollal, azonnal a tölgyka, visszakapta nyomban, kalapját a gomba. Ja, 7-es, bocs, hogy csinálom, nem tudok pályámat, most folytam. József Attila, mama, mert Hezecska mamára gondol, mindig megállva, mikor munkaszálló ide, ment a vadászra, ment Selinen. Én még őszinte ember voltam, ordítottam, tahazékoltam. Ott a dagadtvát mászva, engem vigyek a vadászra. De ő csak nem tisztelgetett Nínát, nem szidott, nem is nézett Nínát. A jóvát mindesen kerítek, és sohogtak, szálltak a magosba. Nem napoknék, de most már készül. Most látom, milyen újjászín. Szűke hal ebben az égben, építünk old az ég vízében. Én vagyok. Ügyesen. Bartos Erika Lánchíd. Lánchíd végén néma csendben, 4 oroszlán ücsörög, nézik, ahogy odalen, a Dunavize hőből. Kőből vannak mind a 4-en, kő a boros sörén. Kocsik, buszok, hosszú sorak, közlekedik közöttük. Hogyha tudnék varázsolni, feltartanám pálcámat, felébredne kőálmából, 4 hatalmas kőállat. Felállna a talapzaton, leugran. Hirtelen elindulna 4 oroszlán sétálni a Várhegyen. Sikítana, aki látja, leállna a forgalom, lenne jó nagy felfordulás azonnal az utakon. De nem tudok varázsolni, nem lesz pánik szűzavar, kő marad a kőoroszlán, nincsen pálcám, az a baj. Így jön itt. Bartos Erika macska. Született az udvarunkban 3 csíkos kis macska. Halkan szól a kivágolás, 3 vékony hangos. Elférnek a tenyerembe, pihe puha sejmese, gyenge nyakukat írja, tartani annak teje. Anyjuk mellett fészkelőbe, meleg tejre éhesek, kinyílt már akarok lenni, csodálják a kéket. Álmában a 3 macska, édes derendoromból, zöldő morgó sziszagát, messze száll a dobozból. Domi, légy szíves. 14-es. Ezt csak én vesztünk. Na, Bartos
Minden reggel megpróbálom bekötni a cipőmet, hetek óta ezzel töltöm hasztalan az időmet. Mint hiába próbálgatom, tekergetem, kurtkorom. Hibátlanul bekötözni semmiképpen nem tudom, hogyha végre becsomózom, kibontani nem lehet. Mai napra abba hagyom, üzöttem már eleget. Addig gyakorolom, amíg végre sikerül. Bekötöttem kis cipőmet, bekötöttem egyedül, de amikor készen lettem, észrevettem hirtelen, hogy az egész cipőkötést erről kell kezdenem. Mert ez bizony kacsaláb lett, akárhogyan folytatom. Jobb cipő, a bal lábamon, bal jobbamon. Bartos Erika, Balatonfüred, Füreden, ha itt a tavasz, nyílik a sok vadvirág, messze száll az akácillat, mikó fészket rejt az ár. Füreden, ha itt van a nyár, hullámzik a Balaton, hattyú család ingatózik, napozik a nagy tavon. Füreden, ha itt van az ősz, susog a sok falevél, piroslik a cserszövetsze, vígan fütyül, zúg a szél. Füreden, ha itt van a tél, hótakarót húz a táj, ezüst-fehér kékkel megcsillan a napsugár. Erika krétarajz, kaptam már egy doboz krétát, fehéret és színeset. Kerti útra rajzolok majd tarka-barka képeket. Rajzolok egy kicsi házat, lesz egy szép nagy ablaka, sárga lesz a kerítése, mellette egy almafa. Vissza is lesz a képen, kerteti az egeret. Rajzolok egy kicsi fészket, fészekbe egy veredet. Rajzolok egy pöttyös labdát, kutyaházat kutussal, óriási fenyőfát is, rajta sok tobozzal. Fel az égre fehér felhőt, papírsárkányt rajzolok, méhecskéket, pillangót és citromsárga nagy napot. Rajzolok egy tabacskát is, benne színes halakat, partjára meg piros színnel lerajzolom magamat.